A következő videóban bemutatjuk önnek a WebControl felületét és annak funkcióit. A WebControl felület eléréséhez a webcontrol.ud.info oldalon kell bejelentkeznie. Ehhez egyedi szerződés azonosítónkra lesz szükség, amely UD alsó vonással kezdődik és V-vel vagy U-val folytatódik. A szerződés azonosító és a hozzátartozó jelszó megadása után kattintsunk a bejelentkezés gombra. A fejlécben találhatóak a hivatalos dokumentumok, amik többek között az általános szerződési feltételeket, illetve eszközeink útmutatóját is tartalmazzák. A használati útmutatók menüpont alatt a WebControl és a Hugo felület használatával kapcsolatos videókat talál. A fogaskerék szimbólum alatt lévő beállítások menüpontban tudja ellenőrizni szerződés azonosítójához tartozó felhasználójának beállításait, többek között az OBU PIN kódot. Ugyanígy tudja változtatni a felhasználóhoz tartozó jelszót, illetve magát a PIN kódot is. A fogaskerék szimbólum alatt található továbbá egy univerzális hibabejelentő menüpont is. A menüsor végén található kis nyíllal összecsukhatjuk magát a menüsort, újbóli megnyomással pedig visszanyithatjuk azt. A fejléc túloldalán lévő zászlókra kattintva tudunk az adott nyelvi megjelenésen változtatni, illetve itt látjuk azt is, hogy melyik szerződés azonosítóval vagyunk bejelentkezve. A menüsor alatt található egy keresőmező, mellyel az alább lévő táblázat celláinak tartalmára tudunk keresni. A táblázatban megtalálhatjuk járműveink rendszámát, illetve szivargyújtós eszközeink sorozatszámát és az ezekhez tartozó OBU ID-kat is. A táblázat tartalmazza továbbá az aktuális díj kategóriát, illetve az összerendelés státuszát is. Adott járműre kattintva megjelenik egy almenü. Itt az első fülön a jármű már megtörtént jegytépéseit tudjuk lekérdezni. Egy jegytépés dátumára kattintva az adott jegy, illetve az utána 1 órás időintervallumban lévő jegyek kijelölésre kerülnek, és a térképen is láthatóvá válnak. Amennyiben az adott jegy szakaszazonosítójára kattintunk, úgy az a térképen kék színnel kijelölésre kerül. Hibás jegytépés esetén a jegytépés dátuma mellett lévő négyzettel kijelölhetjük azt, és a hibás jegyek beküldése gombbal jelenthetjük. Az almenü második fülén a megadott időintervallumra exportálhatjuk a jármű jegytépéseit Excel munkalap formájában a Report letöltése gombra kattintva. Hogy meggyőződjünk arról, hogy a megfelelő járműre kérjük le a riportot, a Report letöltése gombon belül a zárójelben ellenőrizhetjük a jelenleg kiválasztott járművet. Lehetőség van a report e-mailben történő kiküldésére is. A baloldali keresőmezőből kattintással átkerül a rendszám a kiválasztott célpontok mezőbe. Ha nem megfelelő rendszámra kattintottunk, lehetőség van rá, hogy ismételt kattintással visszakerüljön a rendszám. A középen található dupla nyíl ikonra kattintva az összes rendszám átkerül a kiválasztott célpontokhoz, ez ugyanúgy működik visszafelé is. Amennyiben van kiválasztva jármű, a report címzetje mezőben kiválasztható, hogy melyik regisztrált e-mail címre kerüljön kiküldésre a report. Ha nem regisztrált e-mail címre szeretnénk kiküldeni a reportot, az egyedi e-mail cím mezőbe van lehetőség beírni a kívánt e-mail címet. Ezután a report küldése e-mailben gombra kattintva kerül kiküldésre a report. A report csak egy címzet részére küldhető. Amennyiben egyedi e-mail cím van megadva, az lesz az elsődleges. Az almenü harmadik fülén a járműben lévő eszköz pillanatnyi állapotát tudja ellenőrizni. Itt egy oszlopban találhatjuk a járműhöz tartozó OBU ID-t, az összerendeltség állapotát, azt, hogy kapcsolatban van-e a járműben lévő eszköz, láthatjuk azt is továbbá, hogy van egy gyújtás a járművön, ellenőrizhetjük az egyenleg állapotát, a környezetvédelmi besorolást, a jelenlegi tengelyszámbeállítást, illetve az értesítés nyelvét. Az OBU állapota feliratra nyomva elérhetjük a jármű regisztrációs történetét. Az egyenleg feliratra nyomva elérhetjük az egyenleg történetét. A tengelyszám feliratra nyomva ellenőrizhetjük, hogy a jármű adott időben milyen díjkategóriával közlekedett, illetve hogy honnan kezdeményezték a tengelyszámváltást. Amennyiben azt a Hugo összerendelés során engedélyezte, itt is lehetséges tengelyszámot váltani a járművön. Amennyiben a táblázatban vagy ezen a fülön sárga háromszöget látunk az OBU ID mellett, az azt jelenti, hogy a járműre nincs aktiválva a bírságriasztás funkció.
Amennyiben a tengelyszám mellett látunk ilyen sárga háromszöget, az azt jelenti, hogy a jármű D kategóriáját csak a Hugo felületén lehet módosítani.